szociológiai kutatások eredményei egyértelműen azt támasztják alá, hogy az emberek értékrendjében a biztonság az egy meghatározó érték. Akár a nemzetközi kutatásokat, akár az országos kutatásokat nézzük, akár a Miskolci Egyetem Szociológiai Intézetének vagy Társadalomkutatók Központjának azokat a kutatásait, amelyeket Borsod megyei kisfalvakban, vagy éppen a Szentendrei kistérség településein végeztük, mindenütt ezt tapasztaltuk. Erre persze azt lehet mondani, hogy ez teljesen természetes, hiszen azt is láttuk itt az előadásból, hogy az emberek életminőségének valóban az egyik döntő meghatározója a biztonság. Arra azonban azt hiszem, hogy érdemes egy picit jobban odafigyelnünk, hogy milyen összefüggés van a biztonság tudatosulása és a biztonság veszélyeztetettsége között. Mindannyian tudjuk, tapasztaljuk, hogy amikor a természeti vagy ipari katasztrófákból több van, akkor hirtelen a környezetbiztonság az előtérbe kerül, vagy éppen a gazdasági válság vagy a tartós munkanélküliség magas arányának hatására a szociális biztonság válik problémává. És ugyanígy a közbiztonságnak a kérdése akkor kerül előtérbe, amikor a bűnözés, a bűncselekmények elkövetése növekszik, illetve átstrukturálódik. És azt hiszem, hogy ez megint egy olyan probléma, amiről érdemes egy picit szociológiai szempontból is beszélnünk, hiszen bár eredeti végzettségem szerint jogász vagyok, de jogász kollégáimmal nem mindig értek egyet abban, vagy akár a statisztikát abszolút szentségnek tekintő kollégákkal sem, és Besenyei professzor úr nem közéjük tartozik, akik azt mondják, hogy ha egyszer Magyarországon az országos statisztikai adatok azt mutatják, hogy nem nő a bűnözés, akkor miről beszélünk, akkor ez csak egy ilyen teljesen szubjektív érzülete az embereknek, hogy mégis úgy érzik, hogy romlott a közbiztonság, és mégis aggódnak, és a közbiztonság megerősítését javasolják. Most én azt gondolom, illetve biztos vagyok benne, hogy az országos statisztikai adatoktól függetlenül, hogyha átstruktúrálódások történnek, például olyan területi szerkezetváltozás, hogy bizonyos kistérségekben vagy településeken megnő a bűncselekmények aránya, akkor az ott élő lakosság abszolút jogosan úgy érzi, hogy neki arra van igénye, hogy erősödjön a közbiztonság. Vagy hogyha a bűncselekményeken belüli típusok változnak úgy, hogy a különösen kegyetlen, agresszív bűncselekményekből hirtelen több lesz, az megint óhatatlanul a változatlan országos statisztikai adatok mellett is egy biztonságérzet romlást fog okozni. Vagy akár az is, hogyha egy egészen csekély értékű vagyon elleni bűncselekmények mondjuk mindennapi gyakorlattá válnak egy adott településen. Hát az is eléggé fogja rontani ezt a biztonságérzetet. Sőt, azt gondolom, hogy a bűncselekmények nem minősülő, de az adott közösség értékrendjét, normarendszerét súlyosan sértő magatartások elburjánzását is úgy éli meg a lakosság, gyakorlatilag joggal, mintha a közbiztonság romlana, illetve mintha a bűnözés növekedne, holott ugye a statisztikák megint majd szépen mutatják, hogy szó nincs erről. Ezért gondolom én azt, hogy a polgárőrségnek az a szerepe, amit a közrend, a közbiztonság erősítése, illetve a bűnmegelőzés területén végez, az egyre inkább fontossá válik, és egyre központi jelentőségű lesz. Most, hogyha ezt a jelentőséget és szerepet tovább firtatjuk, akkor én nagyon röviden Parsonsnak, az amerikai funkcionalista szociológusnak az elméleti keretébe szeretném ezt ágyazni, mert hogy ő azt mondja, hogy minden társadalomnak ahhoz, hogy a rend, a rendezettség, egyáltalán a működőképesség megmaradjon, ahhoz 4 funkciót kell teljesíteni. És erre 4 alrendszer különül el, és mindnek a középpontjában van egy-egy médium. Azt mondja, hogy először is adaptálódni kell, a környezethez alkalmazkodni, amire a gazdaság hivatott, középpontjában a pénzzel. Most erre is már történt itt több előadásban utalás, hogy egy-egy térségnek, vagy egy-egy országnak a gazdasági helyzete az igen erőteljesen összefügg azzal, hogy ott milyen lesz a közbiztonság, hogy alakul a bűnözés. Másrészt magának a polgárőrségnek a működéséről is itt hallottuk, hogy gazdasági feltételekre, anyagiakra, pénzre van szükség. A második meghatározó funkció a egyéni és közösségi céloknak az elérése. Erre a politika hivatott, azon belül ugye a központi
hatalom. Erről is ugye szó esett már, az, hogyha egyszer azt látjuk, hogy egy társadalomban, így a mai magyar társadalomban az emberek, mint egyének és mint közösségek egyre inkább a biztonság erősítését, fokozását követelik, várják el, ez a céljuk, akkor a politikának erre oly módon illik reagálni, ez szerint az elmélet szerint legalábbis, hogy az egyéni és közösségi célok elérését olyan politikai döntésekkel, jogalkotási eszközökkel segítse, ami valóban egyfajta megelégedéssel tölti el az embereket, és látják, hogy itt gyakorlati cselekvések történnek a közbiztonság érdekében. Itt a új törvénynek a tartalmát ebből a szempontból is esetleg érdemes és jól lehet elemezni. A harmadik feladat az pedig az integráció, a társadalom összetartása, ami a szociális alrendszer hivatott megvalósítani. Na most, amikor a szociológusok, vagy főként a nemzetközi szociológiai szakirodalom szociális alrendszerről beszél, annak semmi köze a mi szociális ellátórendszerünkhöz, tehát nem erről van szó, hanem a közösségekről van szó, az emberi kapcsolatokról van szó, és azon belül is a befolyásról. Na most itt megint Bessenyei professzor úrhoz csatlakozva, hogy miközben a gazdasági válság és minden egyéb terület gondjairól, problémáiról annyi szó esik, mintha egy kicsit háttérbe szorult volna az a rendkívül súlyos probléma, hogy itt, ha nem is az egész társadalom, de a helyi társadalmak bizonyos szinten hát szétesőben vannak, vagy szétestek, elvesztették a kohéziót, alig van valami kohézió. Közösségekre lenne szükség, befolyással bíró közösségekre. Vannak-e ma még egyáltalán befolyással bíró emberek, közösségek, mondjuk a tanárverő gyerek számára, vagy lehetne sorolni a kérdéseket? Azt gondolom, hogy egy kulcsfontosságú kérdés, és nem csak szociológiai, hanem azt hiszem gyakorlati szempontból az, hogy mondjuk a helyi társadalmakban, a településeken melyek lesznek a befolyás gyakorló közösségek, hogy esetleg a polgárőrség, mint közösség válik a település életét meghatározó, befolyással bíró közösségé, vagy egy-egy bűnözésre szakosodott csoport tartja rettegésben, és befolyásolja, határozza meg az életminőséget, és egyáltalán az élet lehetőségeket. És azt gondolom, hogy ennek a feltérképezése települési, vagy járási, vagy megyei szinten egy nagyon fontos feladat lehet. Most a polgárőrség ebben az integrációs funkcióban egyrészt úgy is részt vesz, mint a saját tagjait összefogó, integráló közösség. Ez is egy nagyon fontos és jelentős szerep, hiszen tudjuk, hogy ezért ilyen országos hálózattal igen kevés, vagy talán egyetlen civil szerveződés sem rendelkezik. Tehát ez önmagában is jelentős lenne, de ettől is sokkal jelentősebb az a külső hatás, amit az adott településen belül el tudnak érni, hogy meghatározzák, hogy mi lesz a mintázat, hogy ki lesz az adott településen a minta a gyerekek, a fiatalok számára, hogyan nőnek ott föl. És ezzel már át is tértem a Parsonsi negyedik funkcióra, mert azt mondja, hogy minden társadalomban muszáj a mintázatot fenntartani, ami már kialakult egyszer a rendje a mindennapi életnek, arról gondoskodik el, hogy az fennmaradjon. Parsons azt mondja, hogy ezt a kultúra hivatott megvalósítani, természetesen megint nem azt érti kultúrán, amit mi, tehát nem a művészetek, tudomány, magas kultúra, hanem a rendje, a rendezettsége, a visszatérő, ismétlődő rendje az életnek ez a mintázat. És akkor ennek a médiuma pedig az értékek és a normák. Hát, hogyha valami gond van a világban, vagy Magyarországon, a gazdasági meg az összes többi baj mellett, akkor éppen ez, hogy a korábbi hagyományos értékek, normák recsegnek, ropognak, nem működnek, vagy legalábbis bizonyos körök számára egyáltalán nem érvényesek. A bűnmegelőzés, a közrend fenntartása gyakorlatilag pont erről szól, hogy legalább a jogi normák, a jogszabályok betartását így vagy úgy biztosítsák. És ebben egy óriási szerepet játszik a polgárőrség. Én azt gondolom, azt remélem, hogy ezen túlmutató szerepet is játszhatna, mert hogy ne csak a végső esetben fizikailag beavatkozó és bűnmegelőző polgárőr szeme lebeg az én szemem előtt, hanem azért a polgárőr is, aki bekapcsolódhatna abba a folyamatba, hogy közösen kialakítsuk az életünknek valami új, olyan minimumát, olyan rendszerét települési szinten,
amiben megállapodunk és betartjuk. Tehát pont ez a probléma, amikor nem is a bűnözővel van baj, hanem olyan emberek, akik az elemi együttélés szabályait megsértik, nem érik el a bűncselekmény minősítését, de mégis lehetetlenítik az emberek életét, hogy ezekről valamiféle párbeszéd, valamiféle megegyezés, Miskolcon most szerveződnek ilyen megértéskörök, nagyon remélem, hogy ez egyszer országos hálózat lesz, és én nagyon bízom benne, hogy ebbe bekapcsolódnak a polgárőrök is. Összegzésül és végső soron azt szeretném mondani, hogy a különböző területeken végzett polgárjogi tevékenységnek egyfajta szociológiai kutatása talán információkat szolgálhatna a különböző településeken folyó polgárőri tevékenységről, ezzel növelve a polgárőrség önismeretét, és talán ahhoz is valamiféle segítséget tudnának nyújtani ezek a kutatások, hogy kifelé, akár a különböző szervezetek, hatóságok, akár a lakosság felé valóban egy olyan kép rajzolódjon ki a polgárőrségről, ami a valóságnak megfelel, illetve hogy ezek az információk talán a további bűnmegelőző, közrendfenntartó, közbiztonságot erősítő tevékenységhez is hozzájárulhatnak, mert hogy egy egészen biztos, hogy a Földön eddig még nem volt, nem működött olyan társadalom, amiben nem volt valamiféle rend, valamifajta rendezettség, és sajnos már a reális veszélyé vált, akár itt Magyarországon is, bizonyos társadalmi csoportok leszakadásával, hogy ezek az emberi élet minőségét elemi szinten meghatározó rendszabályok, ez a fajta rendezettség is veszélybe kerülhet, és azt gondolom, hogy ezt minden